Üdvözli a Belváros ingatlan hálózat. Nagy örömünkre szolgál, hogy felkereste oldalunkat, és esetleges jövőbeli partnerünként üdvözölhetjük Önt. Töretlen fejlődésünk kulcsa egy sikeres nemzetközi értékesítési modell hazai adaptációja. A Belváros ingatlan franchise hálózat sikerét ezen túlmenően innovatív szemléletünk és az értékesítők közreműködésével fejlesztett web alapú rendszerünk is garantálja. Hálózati előnyünk részét képezi még a képzési programunk, a Belváros Ingatlan Akadémia, valamint a Központi Toborzás és a Belváros Ingatlan Hitelcentrum. Partnereinkkel szemben 3 fő elvárást támasztunk. Pozitív vezetői attitűd, induláshoz szükséges tőke, az iroda méretével és arculatával kapcsolatos szabályok. Egy belváros ingatlan franchise iroda nyitási költsége a jelenlegi piaci viszonyok tekintetében is kedvező. A nyitáskor befektetett összeg dinamikus növekedés esetén pár hónapon belül megtérülhet. Fél év után a franchise tulajdonos már profitot realizálhat. Ha felkeltettük érdeklődését, kérjen személyes találkozót, és ismertetjük Önnel a hálózathoz történő csatlakozás menetét. franchise@belváros-ingatlan.hu. Az Ön sikere közös célunk.